Many times that it seemed right to share on that this morning. Úgy tűnt, hogy annyira sokszor kellett erről a versről szót említenem, hogy megfelelő lenne, hogy most itt arról tanítsak. We are going to talk about waiting on the Lord. Az Úrra várakozásról fogunk ma beszélni. Now, it's not a popular topic. Nem egy nagyon népszerű téma. We're going to be in Isaiah 40 verse 31, so you can turn there. Sőt, még meg is mondanám, hogy az Ézsaiás 40. fejezetének a 31-es versét fogjuk tanulmányozni. Kérlek, hogy lapozzatok oda. If you don't have a Bible, it'll be on the screens. Ha nincs nálatok Biblia, akkor a kivetítőn is lehet majd követni. But Isaiah 40 verse 31. Let's read Isaiah 40:31. Olvassuk el ezt a verset. And I want you to notice this. Well, let's just read it as it says it. Ready? Those who, go ahead and read it just as it is. Those who wait on the Lord will renew their strength. They will rise up with wings as eagles. They will run and not be weary. They will walk and not faint. A magyar változat így szól: de akik az Úrban bíznak, azoknak ereje megújul. Szájra kelnek, mint a sasok, futnak és nem lankadnak meg, járnak és nem fáradnak el. Now, magyarok, figyeljétek. Jó, look at the verse up here. Nézzétek meg Na, megyünk vissza. Okay, jó, right there. Pont. De akik az Úrban bíznak. Látjátok? Igen. Bad translation. Ez egy rossz fordítás. It's in every Hungarian translation. Karoli, it's everywhere. Minden magyar fordításban ez van, ez helytelen változat. I don't know why. Fogalmam sincs miért. But it's not eredeti. Jó? It's not an original. The original should say those who wait on the Lord. Az eredeti szerint úgy hangozna a magyar megfelelő helyesen, hogy azok, akik várnak az Úrra. So every time we read it from here on out, we're going to read it that way. Ebből kifolyólag mostantól kezdve, amikor magyarul elhangzik ez az igerész, mindig a bíznak helyett a várnak szó fog elhangozni. I think it's true though that we would rather hear those who trust in the Lord than those who wait on the Lord. Tény és való, sokkal inkább kedvünkre való az a szó, hogy bíznak az Úrban, mint azok, akik várnak az Úrra. None of us like to wait. Mert senki sem szeret várakozni. No, I mean if you do, God bless you, you're strange, we love you. Hogyha te esetleg szeretsz, akkor furi vagy, ettől függetlenül szeretünk és elfogadunk. But if, most of us don't like to wait. De legtöbbünk nem szeret várakozni. And when we hear about waiting on the Lord, for many of us, that phrase alone is kind of like a cop-out to something. Sokunk számára már csak az a tény, ha meghalljuk ezt a kifejezést, hogy várni az Úrra, na már akkor kiakadunk. So let me use an example. Egy példát is szeretnék erre Maybe hozni. you would say, oh, I really want to get married. Nagyon-nagyon szeretnék megházasodni. And you're sharing that, and your Christian friend says, well, you just have to wait on the Lord. És amikor ezt megosztod a barátaiddal, akkor a keresztény barátod azt mondja, hogy hát összvisz annyit kell tenned, hogy várnod kell az Úrra. And all you want to do is just strangle that person. És tulajdonképpen semmi más nem akarsz, csak megfojtani őt. Because when we hear that, what it really sounds like is mert amikor ez too bad for you. Akkor kb. Úgy lehetne értelmezni, hogy jaj, hát nagyon sajnálak. God doesn't want you to get married, so he says, wait on the Lord. Isten nem akarja, hogy megházasodj, úgyhogy ezért mondja ez a személy neked, hogy várj az Úrra. And we get this idea that God takes pleasure in our squirming. Úgy tűnik, mintha mi úgy értelmezünk, mintha Istennek tetszene az, hogy mi úgy szenvedünk. And sometimes we give the advice, wait on the Lord, and it sounds more like we're saying, what a bummer for you. És sok esetben úgy adunk tanácsot, mondván, hogy várj az Úrra, hogy jaj, nagyon sajnálok, hát nagyon rossz helyzetben vagy. And we don't know what else to say, so we say, well, just wait on the Lord. És mivel nincs más, amit mondhatnánk, ezt mondjuk, hogy várj az Úrra. I want to show you in Scripture that waiting on the Lord is not a passive response. Azonban szeretném az igéből megvilágítani azt, hogy az Úrra várakozás az nem egy passzív folyamat. It's not the thing to do when there's nothing else to do. Ez nem akkor történik, amikor semmi más nem tudunk tenni. God's advice to us at times is to wait on him. Isten bizonyos esetekben azt tanácsolja nekünk, hogy ne tegyünk más, csak várjunk rá. That's not because he wants us to leave him alone. Ez nem jelenti azt, hogy azt akarja, hogy mi őt hagyjuk el, vagy úgy békén. Do not think about waiting on God like going to the doctor's office. Ne úgy gondoljunk az Istenre várakozásra, mint amikor elmegyünk az orvoshoz. And we all know what it's like to go to the doctor's office. Azt mindannyian tudjuk, hogy milyen az orvosnál várakozni. You walk into the room. Belépsz a váróba. It's completely crowded. Teljesen tömve van. Everybody's coughing and sneezing and everybody's sick. Mindenki tüsszög és köhög és beteg. And you wait. És ott várakozunk. And you wait. És várakozunk. And you wait until somebody comes out behind the mysterious white door. Egészen addig, amíg egy titokzatos fehér ajtó mögül valaki elő nem kerül. And they say your name. És a te neved hangzik el. Hallelujah.
Dicsőség az Úrnak. In that time period, you have caught every single sickness from that room. És egészen míg ez a várakozási idő tartott, lehetőség szerint a váróteremben felelhető összes betegséget And you sikerült go in and they say, összeszedned. okay, what's wrong? And you say, now I've got 8 things. És amikor megkérdezik, hogy mi a panasza, akkor azt mondod, hogy most már 8 újabb betegségről tudok beszámolni. Wait on the Lord. Várj az Úrra. That's not, don't get that, don't conjure that picture in your head. Ne ezt a képet idézzétek fel, amikor erre gondoltok. It's not a passive response. Nem egy passzív várakozásról Because vagy God's too válaszról van busy. szó, mert hogy Isten túlságosan elfoglalt volna. Waiting on God is an active response to His will. Istenre várakozni azt jelenti, hogy az ő akaratát aktívan várjuk. Not only will there be seasons in your life of waiting, but you and I are meant to, in every situation, learn to wait on God. Nem csak arról lesz szó, hogy vannak az életünknek olyan szakaszai, amikor igenis várnunk kell, hanem meg kell tanulnunk Istenre várni az életünk minden egyes pillanatában. Waiting is a discipline that draws us closer to Jesus. A várakozás, az Istenre várás egy olyan önfegyelmi dolog, amely minket közelebb visz az Úrhoz. It's not simply the thing to do when nothing else works. Ez nem egy olyan dolog, amit akkor teszünk, amikor már semmi más nem működik. Those who wait on the Lord will renew their strength. They will mount up with wings like eagles. És tessék nyugodtan, ne semmi gond. Azok, akik az Úrra várnak, azoknak ereje megújul. Szányra kelnek, mint a sasok. They will run and not be weary, walk and not faint. Futnak és nem lankadnak meg, járnak és nem fáradnak el. 3 things today we're going to talk about. Here they are. If you're a note taker, here it is. 3 things. 3 dologról fogunk ma beszélni. Ha Jó. jegyzeteltek, akkor tessék előkapni Number a one. tollakat. Az első, What does it mean to wait? mit jelent az Úrra várni? Number 2. 2, What are the blessings for those who wait? milyen áldásokban részesülnek azok, akik várnak? Number 3. 3, We're going to look at the God who has made these promises. megvizsgáljuk azt az Istent, akinek a szájából elhangzottak ezek az Okay? ígéretek. I'll say these all again as I'm going through it. Let's start with numero 1. Tehát folyamatosan ismétlem majd ezeket, de kezdjük az elsővel. What does it mean to wait? Mit jelent az Úrra várni? Now, obviously, we kind of get the general idea of waiting. Nyilvánvalóan valahogy azért értjük a várakozás fogalmát, But what's interesting is that there are other usages of this word to wait. azonban érdekes, hogy ennek az igének másfajta előfordulását is találjuk. It can also mean to gather together. Azt is jelentheti, hogy összegyűjteni, To gather together. összeszedni, It can also mean to look for something. vagy pedig valami irányába várakozással tekinteni. So beyond the just obvious waiting, it can mean to gather together and to look for. Azt is jelentheti a hagyományos jelentésen kívül, hogy összegyűjtünk valamit, vagy pedig keressünk, vagy előrefele tekintünk. Let me explain these. Look at Genesis chapter 1, verse 9. Kifejteném részletesebben, de ehhez lapozzunk az 1 Mózes 1:9-hez. Igen. Segítetek? Nem meg vagyok, köszi. Ügyes vagy. And God said, let the waters under the heaven be gathered together into one place, and let the dry land appear, and it was so. Majd ezt mondta Isten, gyűjjenek egybe az ég alatt való vizek egy helyre, hogy eltűnjék a száraz, és úgy is lett. Now, what a strange verse in the context of waiting on the Lord, right? Mennyire furcsa Weird. ebben a szövegkörnyezetben, hogy az Úrra várakozás közben egy ilyen verset hozok. But the same word used when it says that God gathered together the waters into one place, Amikor azonban Isten arról beszél, hogy ő összegyűjtötte a vizeket egy helyre, it's the same word used when we're told in Isaiah 40:31, wait on the Lord. az ige pontosan ugyanazt a verset használja, vagy igét használja, mint az Ézsaiás 40:31-ben, amikor arra buzdít minket az írás, hogy várjunk az Úrra. What does this mean for you and I within the context of waiting on God? Számunkra ez az Istenre várakozás szempontjából mit jelent? The idea is this. A következő. Just as God gathered together all the waters, Csak úgy, miképpen Isten minden vizet összegyűjtött egy helyre, we are supposed to gather all of our faculties together in waiting on God. mi nekünk is teljesen össze kell szedni magunkat, és teljes lényünkkel arra kell koncentrálnunk, hogy az Úrra várjunk. In other words, waiting on God is not some haphazard or some chaotic thing that we're supposed to do. Az Úrra várakozás, tehát nem egy ilyen spontán, kaotikusan előforduló dolog, Here's how it looks in our lives practically. hanem gyakorlati szempontból a következőképpen nyilvánul meg az életünkben. If you're going to truly wait on God, then do it fully.
Hogyha tényleg vársz az Úrra, akkor azt tedd teljesen. Don't wait on God with your words, but let your mind run crazy. Ne engedd azt, hogy bár szavakban megvallod, hogy vársz az Úrra, de a gondolataid teljesen kontrollálatlanok. Here's what happens. A következő történik. So we're talking to a friend, Beszélgetsz mondjuk egy and we're barátoddal, telling them our situation. és mesélsz neki arról, hogy milyen helyzetben I'm in a vagy. difficult situation right Nehéz now. helyzetben. But I'm just waiting on God. De én várok az Úrra. If you're spiritual, you say that, you know. Hogyha szellemi vagy, akkor így fogalmazol. If you're honest, you just say, I'm freaking out. Ha őszinte, akkor meg azt mondod, hogy totál kész vagyok. But it's Sunday morning, so we try. De mivel vasárnap reggel van, I'm megpróbáljuk. just waiting on God. Várok az Úrra. And our words say one thing, but our mind is firing in a million directions. És jól lehet, a szavainkkal egy dolgot képviselünk, a gondolataink össze-vissza cikáznak, és nem nyugodnak meg. If I do this, if I try this, if I think that, if I do this, if I talk to them, I'm just waiting on God. A különféle lehetőségek cikáznak az elmédben, és azon gondolkozol, hogy old meg a helyzetet, de azt mondod kifele, hogy én az Úrra várok. Waiting on God, you're so busy. Az Úrra vársz, hát nagyon elfoglalt vagy. Your mind is going 1,000 miles. Az elméd fénysebességgel cikázik. Friends, that's not waiting on God because we haven't gathered ourselves together. Ez egyáltalán nem jelenti azt, vagy nem egyelő azzal, hogy várnánk az Úrra, mert ez nem feltételezi azt az alapállapotot, hogy mi teljes lényünkkel összefoglaltan, koncentráltan az Úrra várunk. Body, soul, and spirit. Legyen szó testről, lélekről vagy szellemről. Every part of who we are, waiting on God together. Teljes lényünkkel, annak minden elemével együttesen az Úrra várunk. Sometimes we say, I'm waiting on God, but our body is running to everybody to try to work it out. I got to work it out. I got to figure it out. I got to make it happen. I got to... I'm not waiting on God. Sok esetben mondjuk azt, hogy az Úrra várok, de testben én rohangászok emberekhez tanácsért, meg hogy megoldjam a helyzetet. Ez egyáltalán nem egyezik azzal, hogy az Úrra várunk. We need to let our lives come together with one purpose. Meg kell engednünk azt, hogy az életünk egy céllal, az Istenre várakozás céljával úgy összeálljon. So you can say, I'm waiting on God, but if your mind is going in a million different directions, you're not waiting on God. Tehát szavakkal lehet, hogy azt mondod, hogy te az Úrra vársz, de hogyha gondolatban te össze-vissza cikázol, akkor az nincs így. As God gathered together the waters, so we need to gather ourselves together with one purpose. Ahhoz hasonlóan, ahogyan Isten összegyűjtötte a vizeket egy helyre, mi nekünk is össze kell gyűjteni a teljes lényünket az Istenre való várakozáshoz. Besides the obvious meaning of just waiting, there's another definition, that is to look for something. És a következő nem hagyományos jelentése a várakozásnak, az eredeti szónak az, hogy valamire előre tekintünk, valamit várakozással várunk. And let me read to you from Job chapter 7. Szeretnék ehhez a Jobb könyvéből, a 7. fejezetből felolvasni egy igerészt. We read this in Job chapter 7, Jobb 7. verse 2. 2. Like a servant who earnestly desires the shade, and like a hired man who eagerly looks for his wages or hopes for his wages. Ahogy a szolga az árnyék után vágyik, és ahogy a béres a bérét reméli. Okay, that's fine. That works. One element of waiting on God is looking for Him. Az Istenre várakozásnak egy másik aspektusa azt feltételezi, hogy mi keressük az Urat. And the word here used for hoping, when a servant, when an employee hopes for his salary, it's the same word used for waiting on the Lord. Ugyanaz a szó szerepel itt, amikor a béres a bérét reméli, várja, mint amikor mi az Úrra kell, hogy várjunk. Now, the idea behind this employee waiting on his employer for salary is not, I hope he pays me. Ugye az elgondolás amögött, hogy egy munkavállaló várja a munkáltatójától, hogy kifizesse a bérét, I hope I get money. Nem olyan, hogy remélem, hogy meg fogom kapni a fizetésem. But it's an eager expectation. Hanem olyan buzgón várakozzuk. I am expecting to receive my wages. Tehát tényleg várom azt, hogy meg fogom kapni a I am béremet. hoping for my wages. Not hoping it happens, but expecting it to happen. Nem remélem, hogy majd az megtörténik, hanem tényleg bizalommal vagyok az iránt, hogy meg fogom kapni a fizetésem. We are called to wait on God. Arra vagyunk elhívva, hogy várjunk az Úrra. That means we are to expect Him. Ez azt jelenti, hogy várakozással tekintsünk az Úr felé. Some of us have no expectation of God at all, and yet we call it waiting on God.
Jól lehet, vannak közülünk, akiknek egyáltalán nincsen semmilyen fajta elvárása Istennel kapcsolatban, mégis azt állítjuk, hogy várakozunk, várjuk az Urat. I'm not expecting anything, but I just gotta wait on the Lord. Semmit nem várok az Úrtól, de én azért várok rá. Nothing's gonna change, Semmi nem fog megváltozni, but I have to wait. de hát várnom kell. And we call it waiting on God. És erre mi azt mondjuk, hogy ez az Úrra várakozás. It's not waiting. De cseppet sem. And I know that somebody's gonna come up and say this, well, God can do anything. Tudom, hogy majd lesz valaki, aki odén, és azt mondja nekem, hogy de Isten bármit megtehet. I don't have to have expectation for God to work. Nem kell nekem, hogy elvárásom legyen Isten irányába, hogy ő valamit He doesn't megtegyen. need me to expect him. Nem is kell, hogy én számoljak vele. That's absolutely true. Jó lehet, ez igaz. It's 100% that God can do whatever he wants. És 100%-ig így is van, hogy Isten megtehet bármit, amit szeretne. But De the blessings of Isaiah 40:31 are for those who wait on the Lord. az Ézsaiás 40:31-ben foglalt áldások azonban azoknak szólnak, akik ténylegesen várnak az Úrra. And it's not waiting when you're not expecting. És amikor te nem vagy az Úr felé várakozással, elvárásokkal, az nem jelenti azt, tehát az ténylegesen nem várakozás. Things might work out for you in the end, Lehet, hogy úgy alakulnak a dolgok, ahogyan te szeretnéd végezetül, but your faith will not be any stronger de a hited nem lesz erősebb egyáltalán, because you didn't wait with expectation. mert nem elvárással vártál az Úrra. We need to gather ourselves together and expect the Lord. Teljes lényünkkel erre kell koncentrálnunk, hogy úgy várjuk az Urat. That's what it means to wait on the Lord. Ezt jelenti, hogy várunk az Úrra. It's not just sit around and kick your feet. Nem csak az van, hogy úgy várunk, felrakjuk a lábunkat, No, we gather our whole selves together and we expect him. hanem teljes lényünkkel koncentráltan az Úrra várakozunk. Secondly, let's look at the blessings for those who wait. Másodszorban nézzük meg, hogy milyen áldásokban részesülnek azok, akik várnak az Úrra. Let's read Isaiah 40 verse 31 again. Olvassuk el még egyszer az Ézsaiás 30:41-et. Those who wait on the Lord will 40:31. renew their strength. They will mount up with wings like eagles, run and not be weary, walk and not faint. De akik az Úrra várnak, azoknak ereje megújul. Szárnyra kelnek, mint a sasok, futnak és nem lankadnak meg, járnak és nem fáradnak el. 4 promises made here. 4 ígéretet They találunk will itt. renew their strength, Megújul az erejük, mount up with wings like eagles, szárnyra kelnek, mint a sasok, run and not be weary, futnak és nem fognak walk and elfáradni, not faint. járnak és nem fáradnak el. Let's look at these. Nézzük meg They ezeket. will renew their strength. Megújul az erejük. In other words, waiting on God will produce a new vibrancy. Az Úrra várakozásnak eredményeképpen egy újfajta erőnlét, erőteljesebb állapotba kerülünk. And the words used here are not speaking about God simply giving you back what you once had. Itt a szöveg nem arról beszél, hogy visszakapjuk azt, ami valaha már megvolt nekünk. In other words, don't think like this. Tehát ne a következő módon álljunk ehhez. Okay, I was strong, Erős voltam, and now I've gone through difficult times, and I'm waiting on God, and I'm weak. most pedig, mivel hogy nehéz időszakon mentem keresztül, elgyengültem, és most But ennek eredményeképpen gyenge If I vagyok. wait on God long enough, then He's going to give me back the strength that I used to have. De ha kellőképpen és jól várakozom az Úrra, akkor visszaadja nekem azt az erőt, amely eredetileg Isn't that megvolt. what it means to renew their strength? Ezt jelenteni újítani az erőnket? No. Nem. In fact, what it means here is that God will pass on to you a new strength. Amit ez jelent, az az, hogy Isten újfajta erővel ruház fel bennünket. God will take you to another level. Isten egy magasabb szintre visz minket. Those who wait on the Lord, He will renew their strength. Azok, akik az Úrra várnak, azoknak az ereje megújul és új erőt kapnak. Yes, waiting stretches us. Igen, a várakozás nehéz és kényelmetlen. But friends, when we wait on the Lord, it doesn't bring us right back to the starting point. De barátaim, amikor mi az Úrra várunk, akkor nem az eredeti kiinduló ponton fogjuk majd találni magunkat. Waiting on God isn't so that we can just make a full circle. Az Úrra várakozás nem ahhoz juttat minket hozzá, hogy egy teljes kört megtévén az eredeti kiinduló ponthoz jutunk We vissza. wait on God, and He will take us to another level. Ha Istenre várunk, ő egy magasabb szintre emel bennünket. He'll take us beyond ourselves. Saját magunkon túlmutatva. A strength
that is outside of anything that we could produce. Olyan erőt kapunk tőle, amelyet mi magunk saját erőnkből nem tudnánk A létrehozni. new strength. Új erőt. Doesn't that sound wonderful? Ez azért elég jól hangzik. Isn't it great to know that all my waiting isn't going to just take me back to step one? Nagyszerű tudni azt, hogy az én várakozásom nem a kiinduló lépéshez vezet vissza. God isn't trying to do that. Isten nem ezt igyekszik elérni. He's not working to frustrate you. Nem azért teszi, amit tesz, hogy téged bosszantson. But he is working to strengthen you to Hanem another place. a célja, hogy megerősítsen, és egy magasabb, jobb szintre emeljem. Secondly, we are told that those who wait on the Lord, they will mount up with wings as eagles. Másodszorban azt olvassuk, hogy ezek az emberek, akik az Úrra várnak, szárnyra kelnek, mint a sasok. And in the Bible, almost every time the eagle is seen as flying or soaring high above. Minden esetben, amikor a Bibliában látjuk a sasmadarat, szinte mindig úgy szerepel, mint egy olyan állat, amely magasra emelkedik és szárnyal. And that's why Isaiah says those who wait on the Lord will mount up with wings as eagles. Ezért is mondja azt Ézsaiás, hogy azok, akik az Úrra várnak, azok felkelnek majd, mint sasmadár. God will give you a new perspective. Isten új megközelítéssel He ruház will fel. raise you above your circumstance. A körülményeit fölé fog emelni. He will bring you out from just being stuck in what you can see on this level, and he can take you up and give you a heavenly perspective. Kiemel téged abból a közegből, amelyet csak most tudsz a szemeiddel vizsgálni, és egy mennyei perspektívát nyújt neked. You can, as we wait on God, we can begin to see things the way God sees things. Ahogyan az Úrra várunk, mi elkezdjük a dolgokat olyan szemmel vizsgálni, ahogyan Isten maga látja ezeket. Let me give you an example from Acts 16. Az Apcsel 16-ból szeretnék példát hozni We're going to erre. read verses 23 through 25. A 23-as és a 25-ös verseket fogjuk And this olvasni. is Paul. Pál írja ezeket I'll a let you read sorokat. this. Magyarul hangzik el. Miután sok ütést mértek rájuk, és börtönbe vetették őket, megparancsolva tömlöc tartónak, hogy szigorúan őrizze őket. Az pedig a parancsnak megfelelően a belső börtönbe zárta őket, és lábukat kalodába szorította. Éjféltálban pedig Pál és Szilász imádkozott, és énekkel dicsőítette Istent. A foglyok pedig hallgatták őket. Now, I totally understand praying in prison, Megértem azt, amikor az emberek börtönben imádkoznak. but singing in prison, De hogy nem énekeljenek annyira is, értem. azt már kevéssé. Who sings worship songs in prison? Unless they're like blues songs, really sad. Hogyha Nobody valaki börtönben knows, van, you know. ki az, aki dalokat énekel, ha csak nem blues dalokat, amik ilyen nagyon szomorúak? Who worships God in prison? Ki az, aki a börtönben Isten dicsőíti? Well, I'll tell you who. Elmondom ki. A person who has gathered themselves together, Az a személy, aki teljesen összekapta body, magát, soul, spirit. test, lélek és szellem. They're not fighting. They're not looking at ways to get out. Nem küzdenek, és nem keresik annak a módját, hogy innen Paul kiszabaduljanak. wasn't planning a prison break. Vagy Pál apostol nem tervezte a szökést a börtönből, What could I do? He wasn't bemoaning his situation. Oh, poor me. How did I get here? és nem nyavajgott és sajnáltatta magát, hogy jaj, én szerencsétlen, hogy kerültem ide. He gathered himself together, Összekapta magát, and he had expectation from God. és Isten irányába voltak elvárásai. And so he prayed, Úgyhogy and imádkozott, so he worshipped. és dicsőítette az Urat. Waiting on the Lord brought a new perspective. És azáltal, hogy az Úrra várt, egy új megközelítést Now, kapott. you could say, well, he was in prison. All he could do was wait. És mondhatjuk azt persze, hogy hát ott volt a börtönben, ugyan mi mást csinálhatott volna, mint hogy várjon az Úrra. But that's not true, is it? De ugye ez azért nem így van. Some of you feel like you're in a prison. Vannak itt közületek, akik úgy érzitek, hogy ti magatok is börtönben Are you vagytok. waiting on God? I would say some of you are not. És az Úrra vártok? Mondanám, hogy nem feltétlenül I'm in a mindenki. prison. There's nothing I can do, but you're still trying. Börtönben vagyok, semmit nem tudok csinálni, de attól függetlenül még próbálkozol. There's nothing that's going to fix this. Semmi nincs, ami ezt a helyzetet megoldhatná. But that still hasn't brought you to the place where you are gathered together expecting God. Mégis ez még nem juttatott el téged arra a pontra, hogy teljes lényedet összekapva csak az Úrra várjál, és We tőle figyelj. all know what it's like to feel like we have no options, and yet still we keep trying. Mindannyian tudjuk az, amikor ténylegesen meg vagyunk arról győződve, hogy már
több dolgot nem tudunk tenni, ettől függetlenül még próbálkozunk. It is a rare discipline when we can just gather ourselves together and say, okay, Lord, I'm expecting you now. Ritka önfegyelemről tesz tanúbizonyságot az, aki ilyenkor azt mondja, hogy jó, nem csinálok semmit, összeszedem magam, és az Úrra figyelek. The third promise here is that they will run and not grow weary. A harmadik ígéret az az, hogy futnak, és nem lankadnak el. Now, when I was a kid, I knew what that was like. Gyerekkoromban ezzel azért tudtam azonosulni. Do you all remember that when you were young? Emlékeztek még milyen volt, amikor kicsik Some of you are voltatok? still young, I see. Vannak közületek, még But do you fiatalok. remember when you were a little kid, you could play all day long. Amikor kisgyermek voltál, egész nap játszhattál, You never got tired. de soha nem fáradtál el. You could just play and play and play. Egész nap semmi mást, hogyha nem csináltál semmi mást, csak játszottál egész nap, Then you would come in at nighttime and you would fall dead asleep. akkor mondjuk a nap végére így hullán borultál az I love ágyban. when kids will do that. I'm fine, I'm fine, I'm fine. Boom. Én nagyon szeretem, amikor a gyerekek mondják, hogy nem vagyok álmos, egyszer csak így összeesnek a... Do you remember that? Do you remember those times when you could just you didn't grow weary? Emlékeztek arra, amikor nem fáradtatok el sosem? Do you remember those times in life? Emlékeztek erre? When I was in high school, I played volleyball. Középiskolás koromban röplabdáztam. And my coach, well, the coach I hoped to play for, És volt egy edző, reméltem, hogy majd az ő csapatában játszhatok. he said, if you want to play on my team, you've got to run cross country. Azt mondta, hogy ha ezt szeretnéd, akkor terepen kell futnod ahhoz. That was the most horrible thing ever. A tájfutásnál rosszabb dolog nincs. We ran on average 7 miles, about 11 kilometers a day. Naponta nagyjából 11 kilométert kellett I futnunk. never liked it. Not one day was I like, oh, this is getting good now. Egy pillanatát nem szerettem, feeling és sose better volt, now. hogy azt mondtam, hogy na, ma már egy kicsit jobban érzem magam. Every day I would just run and be angry, you know. Minden nap, amikor futnom kellett, csak dühös And I had to voltam. just keep looking at the finish line. That was to play on the team for the coach. És semmi más nem lebegett a szemem előtt, csak a célom, hogy én ebben a csapatban szeretnék játszani, ennél az edzőnél. And I remember the first time though when we had a match. És emlékszem, hogy milyen volt, amikor első alkalommal meccsre And került sor. this changed things just a little bit. Ez egy kicsit úgy megváltoztatta a dolgokat. Everybody's lined up, you know, for the race. Mindenki ott áll, tűkön ül, hogy majd jön a verseny, The gun goes off and we all run. és elhangzott a dóranás, vagy a jelzés, hogy indulhatunk, és mindenki neki indult. And the people that were really runners, they were gone. Azok, akik ténylegesen futók voltak, jól neki indultak, And then there was the rest of us. aztán ott voltunk mi, a maradék. And I was never a fast runner. Én soha nem futottam gyorsan. And I discovered that running in races. És erre a futóversenyen kellett rádöbbennem. But there's something inside of you that doesn't like to be passed. De van valami, ami úgy belül bosszant, és nem engedi, hogy mondjuk más leelőzzön. It's called pride. Hát ezt büszkeségnek hívjuk. Plain and simple, pride. Nagyon egyszerűen fogalmazható meg a dolog. Because büszkén. you're running at a pace, and when you watch people just going by, when your mom runs by you, it's embarrassing. Mert amikor futsz, és az emberek lehagynak, sőt, a saját édesanyád leelőz, na az eléggé They're running idegesítő. backwards, you know. Sőt, hátrafele futnak, meg szökelnek közben. Let's try, okay, you know. And when you watch enough people, your pride begins. És amikor már kellő mennyiségű ember hagyott le, akkor úgy a büszkeségen And úgy kellőképpen I remember feldobod. when this one guy passed me, and I'm like, no way. Emlékszem, hogy egy adott férfi vagy fiú No lehagyott, és azt mondtam, hogy na ne, hát ő aztán nem Are you előzhet le kidding me? engem. How is he passing me? Ez a fickó So- hogy volt erre képes? I got my energy. Úgyhogy fogtam, összeszedtem magam It az was all from energiámat. pride, A büszkeség volt mindennek a but I gyökere, was going to run with this guy. de úgy döntöttem, hogy én nem hagyom, hogy ez a férfi engem leelőzzön. And I ran with him for a little period. És egy ideig sikerült is vele futnom. But there comes a point when it doesn't matter how much pride you have. Aztán van az a pont, amikor elérkezel oda, hogy nem számít, hogy mekkora a Your büszkeséged, body grows weary. a tested elfárad. And this would happen to me every race, every time. Minden egyes versenyen, minden alkalommal ez I would előfordult. run. This guy, oh, come on. And I'd try a little harder. And then I would try Futottam. again. And Leelőzött ez az a bizonyos fickó, akit nem And akartam, then- mondjuk, hogy leelőzön, és akkor én is neki duráltam, de elfáradtam. But the ultimate pride comes when you can see the finish line. De az igazi büszkeség az akkor gyűl fel bennünk, amikor a célt meglátjuk. And it's not the pride of finishing fast, it's the pride of just
finishing well. Nem annak a fajta büszkesége, amikor hú, de Not hogy finishing gyorsan last. futottam, hanem az, hogy egyáltalán célba értem, és hála Istennek nem utolsónak. And I remember my first race, and this guy passed me, and I thought, there's no way this guy, please, I've got to be able to run with this guy. Kristálytisztán emlékszem erre az első versenyre, amikor ez az adott fickó leelőzött, és azt mondtam, hogy na ő aztán nem előzhet meg, úgyhogy összeszedtem And magam. we put it, and it's a good thing, you're meant to do this in running, but we paced together right to the finish line. És a futók ezt így is csinálják, a legvégén egy sprintet toltunk együtt. And I mean, I crossed the finish line. És átértem a célvonalon. And I looked over at all these people who had just run the race. És körbe tekintettem mindazokon, akik részt vettek a versenyben. And they're all bent over. Mindenki úgy hajolgatott jobbra-balra. And my first thought was, I wonder why they're bent over. És azon gondolkoztam, hogy ugyan miért vannak ennyire kifáradva. And my second thought was, now I know why. A második az, hogy ja, most Because már everything that tudom. was inside of me came outside of me. Azért, mert mindaz, ami az én gyomromban addig tartózkodott, az elhagyta a gyomromat. I pushed so hard. Oh, my pride. Büszkeségtől csak úgy toltam és futottam, Finished the race and everything came out. és befejeztem a versenyt, és And Mindenki jött. I was exhausted. teljesen ki voltam merülve. Completely weary. Teljesen el voltam lankadva. Couldn't stand up for a while. És egy darabig én magam I sem just tudtam needed a few minutes kiegyenesedni. to lay there Egy pár percig úgy ott fetrengtem. and just think to myself, is this worth it? És az volt a kérdés magamhoz, hogy ez megéri? Now apply that to life. Most ezt alkalmazzuk az életünkre. We're running, Futunk, maybe not so fast, lehet, hogy nem whatever. annyira gyorsan, And we're watching our friends pass us. és látjuk, hogy a barátaink lehagynak I went to bennünket. school with that person and now look at where they're at. Én azzal az emberrel jártam egy iskolába, és nézd meg most, hogy ő hova Look at jutott. how good they're doing. Milyen sikereket érnek el. I look at my marriage and look at their marriage. Csak vizsgáljam meg a saját házasságom, vagy az övékét. And on Facebook, their life looks so good. És a Facebookon annyira mesésnek tűnik az életük, Why is my life like this? és az én életem miért tűnik ennyire nyomorúságosnak. Don't get me started. Anyways, I thought I would be here in my career because everybody else is there and I'm still back here. Az volt a várakozás, hogy majd én ide és ide jutok el a karrieremben, mert hogy a többiek oda jutottak el, vagy addig jutottak el, de én mégis hátrébb vagyok. And we grow weary. És akkor ellankadunk. And we've pushed in seasons of our life, we pushed to catch up, and it exhausts us. És keményen toltuk az életünk bizonyos szakaszán azért, hogy eljussunk valahova, és ettől mi kimerülünk. And we're weary. Elfáradunk. The promise here is that those who wait on the Lord will run and not grow weary. Az itt található igazság azonban azt mondja nekünk, hogy akik az Úrra várnak, azok nem lankadnak el, hanem megújul az erejük. I think about the really awesome prophet Elijah. Csak gondoljunk a nagyszerű Illés prófétára. He stood up against the prophets of Baal, A Bál prófétáival szemben megállta a and helyét. he won. Sőt, még nyert is. And then the queen puts a hit out on Elijah. És akkor a királynő pedig egy elfogató parancsot adat ki Illés ellen, And it freaks him out. és ettől ő teljesen He kiakad. runs for his life. Menekülnie kell az életéért. The guy that stood against all of Baal's prophets is hurled up in a corner, afraid. Az a személy, aki a Bál összes profétájával szemben győzedelmeskedett, most egy terem sarkában reszketve kuporog. And what does he say to God? És erre mit mond Istennek? I alone am left. Csak én maradtam. I'm the only one. Én vagyok az egyedüli. Isn't it interesting how weariness can also be mixed in with a pride? Ugye milyen érdekes, hogy amikor elfárad az ember, milyen könnyen, úgymond azon kapjuk magunkat, hogy büszkék is I've leszünk. tried. I did it all. I've done it. Én mindent megpróbáltam, amit csak tudtam. I gave everything. Mindent odaadtam. Me. Én. And that's what happened to Elijah. És ez történt Illéssel is. God called him to wait upon him. Isten arra hívta őt, hogy várjon rá, And Elijah was able to once again run for the Lord. és Illés itt újból képessé válik arra, hogy az Úrhoz fusson. After he gathered himself together. Azt követően, hogy úgy összekapta magát. Do you remember what happened? Emlékeztek a történetre? A fire came through. Oh, this must be God. Jött a tűz, biztos, hogy majd ott van Isten. It's got to be God. Biztos, hogy Isten az. It's not God. Nem. And this wind comes rushing. It must be God. Jön az erős szél, biztos, hogy Isten az.
Isn't that what it's like at times when we're just clinging, everything must be God, must be God, it must be God, it's got to be God. Nem ilyenek vagyunk mi is, hogy időről időre bármi megjelenik, azt mondjuk, hogy ez biztos Isten, vagy az biztos Isten. We're willing to settle for anything being God. Mindennel meg tudunk alkuszni, és azt gondolni, hogy az biztos, hogy Istentől van. And then a still small voice. És akkor jön a kis csendes, szelíd hang. It caused Elijah to gather himself together. Erre Illés összekapja magát. Stand still, because you're not going to hear when you're running around. Ha te össze-vissza rohangászol, akkor nem hallod meg ezt a kis csendes hangot. Be quiet. Maradj csendben. Stop your mind from going in a million directions. Kapcsold ki az agyadat, hogy így össze-vissza cikázzon. Because you're not going to be able to tune in to what God is saying. Mert máskülönben nem tudsz ráhangolódni arra, amit Isten neked mondani szeretne. And look up. És vagy ismerd meg Istent. Look up to the Lord. Nézz fel Istenre. Stop looking around for an answer. Ne magad körül, a környezetedben keresd a He választ. gathered himself together Illés összekapta magát, and he heard the voice of God és meghallotta Isten so that he szavát. could run for the Lord again. Azért, hogy utána újból előre kapjon, és újból futni tudjon. Does God promise blessings that are outside of our grasp? Isten ígér nekünk olyan áldásokat, amelyek jelen pillanatban a Because I mi know right now elérhetésünkön túljutnak. some of you are asking the question, is it possible for me to run and not grow weary? Tudom, hogy vannak közületek, akik most azt a kérdést teszik fel maguknak, hogy lehetséges ez, hogy én fussak, aztán ne fáradjak el. And I believe it's the wrong question. Én azt gondolom, hogy nem ez a helyes kérdés. It is not the right question, is this possible? Nem az a jó hozzáállás, hogy azt kérdezzük, hogy ez lehetséges-e, The question is this, can I trust God? hanem azt kellene kérdeznünk, hogy én bízom-e, vagy merek-e, bízhatok-e Istenben? Would God promise something that is outside of my grasp? Hogyha Isten megígér valamit, ami az én elérési körömön túl van, Is God just trying to make me feel good? Isten majd úgy engem arra fog indítani, hogy jól érezzem magam. We all know what it's like to have people say things to us with just a good intention. Mert tudjuk, hogy vannak emberek, akik csak azért mondanak nekünk dolgokat, hogy jobban érezzük magunkat, és teljes jó szándékkal mondják Somebody's azokat. just, their life is falling apart, they're weeping before you. Valakinek úgy tönkre van menve az élete, és csak ott könnyek közt van előtted, And we want to say things. és akkor úgy szeretnénk valamit It's mondani. going to be okay. Minden rendben lesz. Really? Do you know that? Tényleg biztos vagy benne? Can you promise that? Ezt meg is tudod ígérni nekem? No. Nem. We don't know. We just Nem say tudjuk. things because we want something to say. Csak azért mondunk dolgokat, mert szeretnénk valamit mondani. Do you remember when you were in school and you had a really close friend and you said, we're going to be friends forever? Emlékszel még, amikor általános iskolában mondjuk volt egy közeli barátod, és azt mondtad neki, hogy mi örökre barátok maradunk. And you haven't talked to that person in 10 years? És már 10 éve, hogy nem 20 beszéltél vele. years, 30 years 20 éve, maybe? 30 éve. Now, maybe some of you have. That's, like Lehet, good hogy for van you. közületek, aki igen, akkor But most of nektek us, when we jó. were kids, oh man, we're going to be best friends forever. De legtöbben nem beszélünk ezzel a személlyel, hiába állítottuk azt, hogy mi örökre legjobb barátok maradunk. Haven't talked to that person in 10 years. 10 éve nem beszéltem vele. Those were promises made with good intentions. Ezek jó szándékú ígéretek. And some of us carry that idea into God. És vannak közülünk olyanok, akik ezt az elgondolást Istenre is alkalmazzák. God makes good intentions. Hogy Isten olyan jó szándékú nyilatkozatokat tesz. He never makes a promise that he can't keep. De Isten soha nem tesz olyan ígéretet, amelyet ő ne tudna megtartani. Waiting on God will transform us from worn down to running. Ha Istenre várunk, akkor átalakulunk a megfáradt állapotból, megújult erőre kapunk. Finally, those who wait on the Lord will walk and not faint. Végezetül pedig ők járnak, és nem fáradnak el. And this is the same idea as running and not growing weary. Ez ugyanaz az elképzelés, mint hogy futnak és nem lankadnak I el. believe it's pointed out, though, to remind us that not every part of life is a run. Szerintem ez csak emlékeztet bennünket arra, hogy az élet nem minden szakasza futás. Sometimes it's a walk, Néha csak sétálunk, but always it's moving forward. de mindig haladunk, mégpedig előre. Now, the Apostle Paul in Ephesians 6 tells us that there are very unique seasons of spiritual warfare where it's enough just to stand. Az Efézusiakhoz írt levél 6. fejezetében Pál apostol elmondja nekünk, hogy vannak olyan különleges időszakok, amikor a szellemi harcban egyszerűen nem haladunk előre, semmi más nem kell csinálnunk, csak meg kell állnunk. Sometimes we just have to stand therefore. Így hát álljatok meg. Okay? But Isaiah reminds us that most of our lives is about either running or walking.
Ézsaiás It's about moving azonban forward. emlékeztet arra, hogy az életünk szinte teljes egészében az előrehaladásról szól, legyen futásról, vagy sétálásról, Listen to járásról. the verbs that describe the person who waits on God. Nézzük meg azokat az ígéket, amelyek leírják az Istenre váró személyt. Soaring, Fáj neki. running, no, so flying, soaring, bocs. soaring, flying, nem Tehát, fáj neki. száll, repül, Yeah. Running, fut, walking. jár. Listen to the opposites of those. Nézzük meg ennek az ellentétét. Weary, Elfáradt, fainting. gyenge, These are the opposites. ez az ellenkezője. Is that how you describe your life? Az életedet milyen módon tudod leírni? Oh, I'm just weary. I'm just tired. I'm just worn out. Nagyon fáradt vagyok, le vagyok merülve. I'm just fainted. I'm just done. I'm just out. Én teljesen kész vagyok. Are you waiting on the Lord? Vársz az Úrra? Because those who wait on the Lord will renew their strength. They will mount up with wings as eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Mert azok, akik az Úrra várnak, azoknak az ereje megújul, szállnak kelnek, mint a sasok, futnak és nem lankadnak el, járnak és nem fáradnak el. The question is not, is this possible? The question is, do I trust God? A kérdés nem az, hogy ez tényleg megtörténhet-e, hanem az, hogy bízok-e Istenben, hogy ezt megteszi. So let me quickly run to our third issue for the day, and that is, let's consider the God who makes these promises. Hogy gyorsan még vizsgáljuk meg az utolsó pontot, mégpedig azt az Istent, aki ezeket az ígéreteket teszi. And I want to focus in on Isaiah 40. It's a great chapter. We only looked at the last verse. Ez egy nagyszerű fejezet, amelyet vizsgálunk, az Ézsaiás 40, és most ugye csak az utolsó versét néztük meg, de most megnézzük a többi részét is. So, from Isaiah 40, let me describe God to you. Szeretném nektek leírni Istent, mégpedig ennek a fejezetnek a Three segítségével. things I want you to see about the Lord here. 3 dolgot szeretnék kiemelni az Úrral Number kapcsolatban. one, Első, our God is a faithful God. a mi Istenünk hűséges Isten. Verses 7 and 8. 6-os, 8-as versek, nem 7-es, 8-as versek. Igen. Megszárad a fű, elszáll a virág, ha az újszere fuvar rá, bizony fű a nép. Megszárad a fű, elhull a virág, de beszédünk Istene, nem, bocsánat. Még egyszer. Igen, Jó. így, látom is. Ha az úrszere fuvar rá, bizony fű a nép. Megszárad a Így van. fű, elhull a virág, de Istenünk beszéde mindörökre megmarad. Amen. Amen. When everything else fails, God's word will stand. Ha minden más el is hull, Isten igéje akkor is megáll. He does not only have good intentions. Istennek nem csak olyan jó szándékai vannak. He's not in heaven saying, if you wait on me, then I'm going to renew your strength to just make you feel better. Ő a mennyben nem azt mondja, hogy majd megújítom az erődet csak azért, hogy te jobban érezhessd magad. He's always true to his word. Ő mindig hűséges és megtartja He az is igéjét. always faithful. Mindig hűséges. He will always be faithful to you. Mindig is hűséges marad hozzád. The God who promises to renew your strength is faithful. Az az Isten, aki azt ígéri, hogy megújítja az erődet, ő hűséges. Secondly, Másodszorban, our God is a caring God. a mi Istenünk gondoskodó. Let's read verses 10 and 11. 10-es és 11-es versek. Íme az én Istenem, az Úr jön hatalommal, és karja uralkodik. Íme vele jön jutalma, és előtte jár fizetsége. Mint a pásztor úgy legelteti nyáját, karjára gyűjti a bárányokat, ölében hordozza őket, és a szoptatós juhokat szelíden vezetgeti. Whenever we get frustrated, Bármikor is úgy frusztráltak leszünk, especially when we get frustrated at God. különösen amikor Istenre válunk dühös. You know, I'm waiting on God, nothing's happening, I'm angry. Várok az Úrra, de nem történik semmi, úgyhogy mérges vagyok. One of the first things that we throw out is that God loves us. Az We throw első that out. dolog, amit úgy elfelejtünk, az az, hogy Isten szeret bennünket. We begin to say things like, I don't think God cares about me. Akkor ilyen dolgokat kezdünk el magunknak mondani, hogy nem is gondolom azt, hogy Istennek lenne gondja rám. I don't think God loves me. Nem is hiszem el, hogy Isten szeret engem. Why? És Well, miért? because he's not answering me. He's making me wait. Azért, mert nem válaszol nekem, és arra kényszerít, hogy várjak. It's easier for us to understand that God just doesn't care about us than it is to face the fact that because he cares about us, he calls us to wait. Sokkal egyszerűbb számunkra azzal a ténnyel szembesülni, hogy Isten egyáltalán nem foglalkozik velünk, mint azzal, hogy pontosan azért, mert foglalkozik és törődik velünk, azért várakozásra kényszerít minket. We would rather just say, well, God doesn't care about me.
Egyszerűen jobb nekünk, könnyebb azt mondani, hogy Isten egyáltalán nem is foglalkozik velem. than to honestly own the fact that He cares about me so much, He's putting me in this place of waiting. Mint ténylegesen elfogadni és magunkinak vallani azt a tényt, hogy Isten annyira törődik velem, hogy azt szeretné, hogy várjak rá. Don't throw out the caring hand of God because you are waiting. Ne vesd el Isten gondoskodó kezét csak azért, mert várakoznod kell. 1 Peter 5, verses 6 and 7. 1 Péter 5. fejezetének 6-os 7-es versei. Humble yourselves under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Cast your care upon Him, for He cares for you. Alázzátok meg tehát magatokat Isten hatalmas keze alatt, hogy felmagasztaljon titeket annak idején. Minden gondotokat ő rávessétek, mert neki gondja van rátok. Let us never forget the caring hand of God. Soha ne feledkezzünk meg arról, hogy Isten gondoskodik rólunk. And the third thing that I want you to consider about the God who makes these beautiful promises is that He is a mighty God. És az utolsó dolog, amit szeretnék azzal az Istennel kapcsolatban, aki ezeket az óriási ígéreteket teszi, hogy megemlékezzünk, mégpedig az, hogy ő egy hatalmas Isten. And we're going to be in Isaiah 40, and we're going to read several verses here. Az Ézsaiás 40-be lapozzunk vissza, és jó pár verset fogunk itt olvasni. Verse 13. 13-as. Ki irányította az Úr lelkét, és kioktatta őt, mint tanácsosa. 15. 15-ös. Íme a népek olyanok előtte, mint egy vízcsepp a vödörben, és mint egy porszem a mérlegserpenyőben. Íme a szigeteket, mint kis porszemeket fölemeli. 21 through 23. 21-estől a 23-as versekig. Hát nem tudjátok, nem hallottátok, nem hirdették nektek elejétől fogva, és nem értették meg veletek, hogy vettetett alap a földnek, hogy hogyan vettetett alap a földnek. Az, aki ott trónol a földkerekség fölött, amelynek lakói olyanok előtte, mint a sáskák, ő az, aki kiteríti az eget, mint egy függönyt, kifeszíti, mint egy lakósátrat. Ő teszi semmivé a fejedelmeket, és pusztítja el a föld bíráit. Verse 26. 26-os. Emeljétek föl szemeteket a magasba, és lássátok, ki teremtette azokat. Ő, aki előhozza seregüket szám szerint, nevén szólítja mindnyájukat, nagy hatalma és ereje miatt egyetlen híjuk sincsen. And 28 and 29. 28 és 29. Hát nem tudod és nem hallottad, hogy örökkévaló Isten az Úr, aki a föld határait teremtette? Nem fárad el és nem lankad meg, kikutathatatlan a bölcsessége. Erőt ad a megfáradtnak, és az erőtlen erejét megsokosítja. Ups. Ennyi. But you did a good job. Yeah. Our God is a mighty God. A mi Istenünk hatalmas Isten. You know, the book of Job is let's just say it. It's a bizarre book. A Jobb könyvéről csak It's hogy mondjak strange. annyit, hogy olyan eléggé furcsa könyv. It's filled with a whole bunch of just rubbish advice. Egy rakás rossz tanáccsal van tele. Advice we've all given to people, by the way. Olyan tanácsokkal, amelyeket mi magunk is már adtunk másoknak. And then at the end of the book, God speaks. Majd a könyv végén Isten megszólal. It's kind of a depressing book too. Elmondhatjuk azt is, hogy meglehetősen olyan depressziós könyv. And I remember when I was first taking over the church. Emlékszem, amikor 8 years ago. 7-8 évvel ezelőtt átvettem a gyülekezet And I irányítását. asked Greg, where did you leave off? What's next? És megkérdeztem a Greget, hogy hol hagytad abba a tanítást, mi következik. He said, oh, you're starting Job. Azt mondta, hogy a Jobb könyvét fogod folytatni. Are you joking? Te most viccelsz velem. So you're leaving, I'm taking over, and I'm teaching like the most depressing book in the Bible. Te elmész, átadod a gyülekezet vezetését, Filled és with horrible a advice. legdepisebb könyvet, a szörnyű tanácsokkal teli bibliai könyvet kell majd tanítanom? Yes, okay. Igen. But I love what God does at the end of the book. De nagyon tetszik, ami a Jobb könyvének The a whole végén book, történik. I think this is true, that is true, blah, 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 Az blah, egész blah. könyvben az emberek mondják, hogy én ezt gondolom, én erről így vélekedem, ez az igaz, az And igaz. then God says, hey Job, És a könyv végén megszólal Isten, hogy Jobb, where were you when I made the universe? hol voltál, amikor én teremtettem a világ mindenséget? God does not say, this idea was wrong, and that thought was bad, and this was bad, and this was wrong. Isten nem azzal jön elő, hogy ez az ötlet, az a tanács, ez a gondolat helytelen volt. He simply says this, Csak annyit mond. everything that you guys have talked about is rooted in the shallow and in the temporal. Mindaz, amiről ti eddig beszélgettetek, mondja Isten, az idéglenes, felszínes és olyan semmilyenben gyökerezik.
where were you when I made the universe? Amikor én a világ mindenséget teremtettem, akkor hol voltatok? Your world is so small, Job. Jobb, annyira szűk a világod. And your friends' world is smaller than yours. És a barátaidnak a világa pedig még annál is szűkebb. It's shallow. Sekélyes. All these deep philosophical ideas, shallow. Mindezek a mély filozófiai elgondolások, az egész csak felszínes. Where were you when I was creating? Amikor én a teremtést hajtottam végre, akkor te hol voltál? God reminds Job of how mighty he is. Isten emlékezteti Jobot arra, hogy ő mennyire fenséges. And we've lost this sense of how mighty our God is. És mi sok esetben elveszítettük ennek az érzékét. God is great and he can do great things. Azt, hogy Isten mennyire fenséges, mennyire hatalmas, és milyen óriási dolgokra képes. He is able. Mert ő képes. But we're so busy in our shallow temporal De mi annyira mentalities. bele vagyunk akadva a mi kis felszínes, idéglenes, földi világképünkbe. Have you not known? Haven't you heard? Look at verse 28. Haven't you heard the everlasting God, the Lord, the creators of the ends of the earth? He neither faints nor is weary? Hát nem tudod, és nem hallottad, hogy örökkévaló Isten az Úr, aki a föld határait teremtette, nem fárad el, és nem lankad meg, kikutathatatlan a bölcsessége? I love that. Nekem ez nagyon tetszik. Hey, haven't you heard this? Hát nem hallottátok? Didn't you know this? Hát nem tudtátok? You know, God is not an idealist. Isten nem egy olyan idealista. He doesn't live in the world of ideal. Nem a jó elképzelések világában éli életét. Look at verse 30. Nézzük meg a 30-as Even verset. youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. Elfáradnak az ifjak és meglankadnak, megtántorodnak a legkülönbek is. God doesn't just magically think everything's going to be okay. Isten nem képzeli azt, hogy majd mágikus módon minden csak működni fog és rendben He lesz. sees the utter frailty of humanity. Látja, hogy az emberiség mennyire törékeny. We look at our youth and we hope for better. We see in them the strength of the future. Mi a fiatalságunkat vizsgálva reményteljesek válunk és jobbat kívánunk a jövőre But nézve. God looks at that and he says, it'll fail. De Isten, amikor erre tekint, akkor azt mondja, hogy ez elmúlik. It's not enough. Ez nem elég. Then what hope is there for any of us? És ha ez így van, akkor kinek milyen reménysége lehet? If youth shall be weary and young men shall fall, Ha elfáradnak az ifjak és meglankadnak, those with hope and optimism, akik reményteljesek és optimisták, if they have no chance, ha nekik sincs then esély, who stands a chance? akkor ugyan kinek lehet? And then the Lord answers that question. És akkor Isten megválaszolja ezt a kérdést. Verse 31. 31-es. But those who wait on the Lord will renew their strength. They will azok- mount up with wings as eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. De azok, akik az Úrra várnak, azoknak ereje megújul. Szájra kelnek, mint a sasok. Futnak és nem lankadnak meg, járnak és nem fáradnak el. We must gather ourselves together Kapjuk össze magunkat. and expect God. És Because He legyenek- is faithful, He cares, and He is mighty. És legyenek elvárásaink Istennel kapcsolatban, mert ő hűséges, ő hatalmas, és ő neki gondja van ránk. We can trust Him, and He is capable. Bízhatunk benne, és ő képes is megtenni, amit And thirdly, megígér. He has our best intentions in mind. He cares. És harmadsorban pedig ő a lehető legjobbat akarja nekünk. So, I exhort you, Úgyhogy wait buzdítalak. on the Lord. Buzdítalak titeket, hogy várjatok az Úrra. Wait on the Lord as He prescribes for us to wait upon Him. Várjatok az Úrra, mégpedig olyan módon, ahogyan ő azt előírja nekünk And I am receptben. preaching this more to myself than I am to you. I promise you that. És én őszintén megvallhatom, hogy ezt inkább magamnak We prédikálom, semmint must nektek. learn to wait on God. Meg kell tanulnunk az Úrra várni. We must silence the noise Ki kell zárni a hangokat, and still the busyness. és le kell nyugodnunk. We must hear Jesus stand up in the boat and say, "Be still," to the waves. Hallanunk kell azt, ahogyan Jézus feláll a csónakban, és parancsol a hullámoknak, hogy nyugodjanak le, csendesüljenek el, And wait upon Him, és várjatok rá, for He is great mert Isten nagyszerű, and strong erős, and faithful, hűséges, and He loves you. és emellett még szeret is It's the téged. perfect combination. Ez egy tökéletes kombó.
So wait on the Lord. Várjatok az Úrra. Let's pray. Imádkozzunk. Father, it's been my prayer through this message that we would move from dreading waiting to wanting to wait upon you. Atyám, az az imádságom a tanításnak a hatására, hogy az legyen az eredménye, hogy az ilyen félős várakozástól menjünk el a bizalommal teli, várakozással teljes várakozás irányába. Most of us dread the idea of having to wait. Legtöbben reszketünk attól a gondolattól, hogy várnunk kelljen. I pray, Lord, that from your word and by your spirit there would be a renewed interest in our lives to wait upon you as you have desired for us. Az az imádságom, hogy az igéden keresztül és a lelked által egy új lelkesedés gyújjon bennünk arra, hogy akarjunk rád várni. All of us want the blessings of the promises. Mindannyian akarjuk az ígéretek áldásait. Help us to be willing to wait upon you as you've called us to. És segíts nekünk úgy várakoznunk, ahogyan te szeretnéd. And where we are weak, Lord, give us strength. És ahol pedig gyengék vagyunk, kérjük, hogy adj nekünk erőt. Maybe we're not disciplined in quieting our mind. Lehet, hogy nem vagyunk fegyelmezettek, és nem gyakoroljuk annak a gyakorlatát, hogy lecsöndesítsük az elménket. Teach us, Lord, how to be still and know that you are God. Segíts nekünk megtanulni, hogy mit jelent csöndben lenni és várni az Úrra. I pray that, Lord, I'm praying for these people here that they would experience the blessings of your promises. Az az imádságom, hogy mindenki, aki itt jelen van, megtapasztalhassa a te ígéreteidnek az áldását. And that not one of us would rush what you're doing in our lives. Hogy egyikünk se siettesse azt, amit te végzel az életünkben. I pray your blessing on these people, Lord. Én a te áldásodat kérem a jelenlévőkre. Bless them, God, and strengthen them. Áld meg bennünket, és erősíts meg Speak to them bennünket. by your still small voice. Beszélj hozzánk a te csendes, szelíd hangodon. Meet, Lord, every need that they have. És töltsd be minden szükségletünket, bármi is legyen az. Pray for those that are watching, Lord. Imádkozom Online. azokért, akik az interneten néznek bennünket. Touch them, God. Kérjük, hogy őket is érints Strengthen meg. them, Lord. Erősíts meg őket. Draw them nearer and nearer to you. Vond őket egyre és egyre közelebb te I hozzád. pray these things in Jesus' name. Mindezeket Jézus nevében imádkoztuk. Amen. Ámen. If you need prayer, Ha imára van there's szükséged, people here to pray with you and to pray for you. lesznek itt emberek elől, akik fognak érted és veled If you're new imádkozni. here, we'd love for you to come up and say hello. We'd love to meet you. Hogyha most első alkalommal vagy itt, akkor gyere ide előre, lesznek itt vezetők, és szeretnénk téged köszönteni. Have a great week. Legyen áldott hetetek. Wednesday night, Jonah. Szerdán kezdjük a Jónás Next Sunday, könyvét. Romans. És jövő vasárnap pedig a római levél. God bless you. Isten áldjon áldjon benneteket. benneteket. Short notice too. You nailed it.